Sziasztok! Üdvözlök mindenkit ebbe a videóba. Ez a videó egy különleges videó lesz, hiszen egyrészt most végre megmutatjuk a hangunkat. Azért beszélek többes számba, hiszen ezt a videócsatornát, ezt a YouTube csatornát nem egyedül csinálom, hanem van egy legjobb barátom, egyben osztálytársam is, akivel közösen találtuk ki azt, hogy neki kezdünk ennek az útnak. És ha sokan feliratkoztok és sok like jön erre a videóra, többet is el fogunk magunkról árulni. Egyelőre csak a hangunkat fogjátok megismerni, és amint láthatjátok, nem vagyunk magas kupák, nem vagyunk nagyon profik, ne várjatok tőlünk csodát. Egyszerűen csak élvezzétek a videót, és ha tetszenek ezek a tartalmak, akkor iratkozzatok fel erre a YouTube csatornára. Arra gondoltam, hogy a mai videóban randomokkal fogunk rankedet pusolni, ami hát azt hiszem mindenki tudja, hogy nem egy könnyű dolog. Én most valahogy felküzdöttem magamat Mythic 1-re, de a randomok így is nagyon megizzasztottak, legalább egy hónapba telt, mire sikerült ezt megcsinálni. De arra gondoltam, hogy a mai videóban megpróbálom tovább pusolni a rankedet. Én sokat szoktam használni rankedbe Fanget, illetve a maxos karaktereket, de amit látjátok, van nekem is pár fullon lévő hypercharge-os karakterek, őket is fogjuk majd tudni használni. De amondó vagyok, hogy kezdjünk neki is az első meccsnek, ami meg is nézzük, hogy mi lesz. Gem Grab, Gem Fort. Hát nem tudom, kit kéne hozni erre a pályára. Először bannolni kéne. Kit bannoljunk? Bannoljuk Alit, mert mostanában még így is, hogy legyengítették, még így is nagyon OP sajnos. És hogyha például jössz egy sniperrel vagy egy assassinnal, simán ki tud nyírni Ali. Szóval hát az egyik lehetőség vagy Lily, vagy Fangre gondoltam, esetleg még Cordelius. Let's go, menjen egy Lily, azt mondom, menjen egy Lily. Első gadget, első star power, damage, illetve gadget cooldown, Gare. Bull, Squeak és Mortison ellenünk, amúgy ez egy lehozható meccs lesz, ha a randomjaim is úgy akarják, ugye? Na. Amúgy a videó végén egy érdekességet is el fogok mondani a rankedról, ami nagyon fontos, hogy tudjatok róla, hiszen hogyha ezt nem tudjátok, akkor könnyen elbukhattok több dolgot is a ranked dropokból, hiszen mostanában bejött egy bug, amit muszáj elárulnom nektek, mert ha ezt nem tudjátok, akkor sajnos sok veszteségetek lehet. Szóval még egy ok, hogy maradjatok a videó végéig, akkor fogom elárulni. Ó, ezt a Squeak-ot sajnos bekaptuk. Jó, nagyon jó, Bull meg is halt. Lássuk ki a következő. Nagyon jó, nagyon OP a teamünk egyelőre. Ott is van a Squeak, meg is van. Teammate-eim sajnos meghaltak, de hát ez. Nagyon meglepődtünk rajta. A Mortis leszedett minket. Gyerünk, Frank! Jó, nagyon jó, szép volt, Frank. Most egész jó randomokat fogtam ki, úgy gondolom. Ebből még lehet is valami, és meg is van nekünk a 10 gemünk. Szóval most visszavonulunk, ha a randomjaim is persze úgy gondolják, hogy ez egy jó ötletnek tartják, de nem hiszem el. Mit csinálnak? Menjetek már vissza! Menjetek hátra! Oké. És let's go, ott is az első win. Ez még ugye nem jelent semmit. Még csak a felénél vagyunk, de egyelőre jól néz ki a meccs, ebből még egy win lehozható simán. És a randomjaink is egész jók. Ami azért meg kell mondani, elég ritka, úgy gondolom. Sajnos. Gadgettel ide jönk erre a másik oldalra, reméljük nem a Bullt kapjuk. Jaj, itt a Bull. Nagyon jó, Frank, nagyon jó. Sziasztok! Hát, ott volt egy Squeak. Egyszer valamikor.
Ezt a bulót itt bekaptam, sajnos. Azt hiszem nem nekem szánta, hanem a csapattársamra, a Franknek. De most vehetjük úgy is, hogy ő megmentettem. Az nagyon jó. Oké, élünk valahogy, de még élünk. Frank meghalt. Ja, nem, a Sandy halt meg. Oké, az viszont nem jó. A bullnál van 6 darab gen, ha jól számolom. Aha. Pontosan, ami nem valami finom. Franknek ultia van. Gyerünk, Frank. Azaz. Jó, nagyon jó. A Frank most nagyon jól csinálja a dolgokat. Az baj. Frank. Ne, az baj. 12 gemjük van az elfélnek. Na jó van, nem törődünk a bullal. Hol van? Nem őt akarjuk leszedni? De hol van? Hol van? Ezt nem hiszem el. Ott volt lent a Mortis. Sajnos most én is elrontottam, de hát a csapattársaim is. Franknek nem kellett volna hősködnie 10 gemmel. Hanem ilyenkor hátra kell menni. Nem azt mondom, hogy buskempelni, de legalább megadni az esélyt nekünk, hogy tudjuk őt védeni, és nem bevenni a frontvonalra küzdeni az ellenfelekkel. Nem is értem ezeket a randomokat. Egyszerűen ezektől így fölmegy bennem a pumpa, hogy ez ilyenek miatt vesztem el a rankedemet, és mi simán lehet, hogy lebukunk Mythic 1-ről Diamond 3-ba. Nagyon jó. Frank megint uralja ott a közepet, de nem is baj, addig jó. Ott is van, oké. De itt ne pattogjál nekem, tetszen olyan. Ott is van, nagyon jó. Most is próbálkozik. Oké, még érünk, és talán a teammatek is. Oké. Bult ártalmatlanítottuk. Az baj. Frank, csinálj már valamit, az ultid mire van? Nagyon jó, oké. Egyelőre jó. És senki nincs. Nagyon jó. Azt az ulti, ez nagy volt. Ez baj. Ide fog szerintem erre jönni. Már nem fogok ultizni. Frank, szíves, valami, mozdítsd meg azt a kis ujjacskádat, és csinálj valamit. Nem tudok semmit csinálni Hyper-ös Mortis-en. És ennyi is volt, srácok. Lebuktuk a Mythic 1-et Diamond 3-ra, ahogy szépen kell. Nem, még meg vagyunk Mythic 1. Oké, nem buktunk le. Lehet, hogy nem is lehet lebukni, nem tudom. Lehet, hogy úgy van kitálva, hogy ha eléred már a Mythic 1-et, akkor ne bukj le Diamond 3-ba, ami nem egy nagy hülyeség. De hát, mehetünk is a következő meccsre. Hát... Persze, pirosak kezdenek. Flowering Phoenix. Hát erre a mapra sniperöket szeretek hozni, mint Piper, vagy néha Angelot hozom. Azon szoktam meglepődni, hogy párok Bustert hozzák. Ami oké, lehet, hogy valakinek jó, biztos, hogy bannolom ticket. De mert itt mostanában úgy nagyon idegesítő, mert kapott egy erősítést. És most már sajnos annyira olyan szinten idegesítő, hogy folyton őt kell bannolni, hogyha nem akarod, hogy folyamatosan kapja a 2000 damot, amiről nagyon idegesítő. Még tankokkal is, nem, hogy assassinokkal vagy sniperökkel. Szóval, ja. Na, két hozzunk. Brock esetleg. Hozom Brockot. Viszont lehet, hogy nem ezzel a gadgettel, hanem szétzúzom nekik ott a bussukat. És persze a második, a Rocket. Ezért Star Power-t hozom. Jó, a Mandy pick az jó. A kit az ellenfélben az érdekes lesz, mert mi nekünk ott van a fengünk, aki leszedi őt simán. Viszont mi a Mandyvel azért ott megküzdjük nagy eséllyel a kitet, főleg, hogy most átraktam a gadgetet, szóval nem tudok elugrani előle. De hát ha a feng csodákat tesz. Mondjuk nem tudom, miért ezt a popcorn szóros gadgetet hozzá, én jobban szeretem a sokkolósat.
Tehát jó dolga. Hát Piperre lehet, hogy vigyázni kell, mert Silver skinja van, és lehet, hogy akkor jobb szereti Pipert. Oké. Janet az egyelőre nem jelent különös veszélyt. Oké, ott a szélét is zúzzuk. Janetet nagyon le kéne szedni, mert nagyon idegesítő, és közben eléggé eléggé kevés a HP-nk. Most már tudunk egy kicsit healelődni. Oké, a Janet azt kapta. Ajaj. Piperre vigyázkodni kell már. Nagyon jó, Kit az... Jó, Kit meg is halt, nagyon jó. Nagyon gyönyörű. És a Piper túlélte. Ez baj. Mi ide most így beszorultunk sajnos. Jó, a Piper meghalt. Nem! Hogy le... Ne! Na jó, azt már megnyerik. Nagyon jó. Oké. Janet még gyorsan benyomott egy gadgetet, mert miért ne? Mandy ulti. Hát, nem sokat. Sokat ért. Nagyon jó. Oké. Ne, Fang, Istenem. Be kell állni a Piper elé közvetlenül. Oké, ott az a fal. Ajaj, 2v1. Hát, nem tudom, ráadásul egy Kit ellen, aki ellen nem tudok semmit csinálni az égvilágon. Ennyi volt. Hát, ezt nem hiszem el. Kit ellen nem tudok semmit csinálni az égvilágon. Főleg ezzel a gadgettel. Olyan gyorsan tölt az ultia, hogy esélytelen. Egyre kevesebb az olyan karakter, akivel lehet ellene védekezni egyáltalán valahogyan. És akkor is lehet, hogy simán meghalsz, szóval, hát ja. Szerintem Kitnek kéne egy gyengítést adni, mert ez így nem állapot, hogy azért. Ráadásul szerintem egy kicsit no-skilles is. Bár nem azt mondom, én is szeretem, csak nagyon idegesítő, főleg, hogyha ellened van. Nem azt mondom, hogyha te vagy vele, vagy hogy a csapattársad, akkor azt el tudom fogadni, mert amúgy intézi, teszi a dolgát. Oké, ez a Janet kapta is. Nagyon jó, most megvan a hyperünk. Ezt most kicsit vigyázni kell. De vagy most jelenleg senki nem tudja, hogy érdemben rárakni, mert a Janetnek is, meg a Pipernek is van ultia, szóval, hogyha most rálövök egy jaj. Szóval, ha most oda lőnék egy ultit. Oké, kicsit damolt, bár nem volt életem legjobb szuperje, nem azt mondom. Viszont félek, hogy a... automatikusan jövök rá. Jó, oké. És ezt le is hozzák. Let's go! Mondjuk az előbb is ez volt, hogy az első meccset megnyertük, de ez egyelőre néz ki valahogyan. Még lehet is belőle valami akár. De hát jön a második kör. Reméljük, hogy ez is hasonlóan fog sikerülni, mint az előző. A Brock lehet, hogy nem volt a legjobb pick, de hát igazából én is támogatok. Jó, oké. Fenn kapott sajnos egyet. Én meghaltam itt. Oké, Mandy, egyelőre Mandy él. Mondjuk szerintem oda a Janet felé kéne egy ultit lőni, mert most a Janet nem tudja kivédeni. Ha csak nem a jumpos gadgetja van benne, de... Szerintem oda kéne lőni. Lőj már egy ultit. Hát. Na. Mandy, tervez amúgy csinálni valamit? Meg a Fang. Hát azt nem hiszem el. Ezek a bad randomok, érted? Tehát, hogy megint. Csinálj már, legalább lőj. Nehogy ultiz most már. Előbb vissza kell hille. Ennyi volt, és még el is lógtam majdnem az ultiát. Szép lett volna. Azt nem hiszem. Mandy amúgy így az ultiával megint nem domoz, de a Janet kapta. Ezt a Pipert nagyon ki kéne szedni, mert ez nagyon idegesítő. És megsózom a Pipert. Jó, de kettő ember is kapta, Kit is ott volt valahol. Mindjárt jön a következő adag. Ott a Kit.
Pedig majdnem leszettem. Majd szétzúzom nekik itt azt a részt. Most már nem tudnak hozni meg azt a bust. Oké. Piper kapta. És viszont vigyázzon kell. Nagyon jó, a Janetet le is szedtük. Már csak a Piper van. Hát, ha csodát csinál, nem akarjuk. Nyugodtan meghalhat itt a kedvünket. Ott is van. Játszik. GG. Most megpróbáljuk ebbe. Hoppá, nem ezt a pint akartam benyomni. Most megpróbáljuk ebbe a buszba. Mert most már nincsen fal. Mert az újtomban szétzúztam. Az is ott van. Jó, és már is van a szuper. Ott nem fogsz kempelni, az biztos. Azt kapta. Hoppa. Vigyázkodjunk, 810 HP-val. Ajajajaj, gyere vissza. De baj, sajnos még mindhárom ellenfél. És ez így nem valami jó. Hát az úr szuper, az sajnos nem volt valami jó. De közben, a Janet majdnem meghalt, és jön erre, szóval jók vagyunk. Azt kidodzsoljuk, és azt is, és a Janet meg is halt. Gyönyörű. Jó, most aki ugorhat. Jó, akit meg is halt. Nagyon jó. És ott is van a win. Mythicite-nél meg is van. Hát, nem nekünk van a legjobb. És meg is szereztünk egy Stardropot. Hát lehet tippelni milyen. Igen, gondoltam. Ez a durva, hogy 50%-ból, a 100%-ból 50%-kor rare lesz, szóval gyakorlatilag nagyon ritka, és egy legendary, utána néztem, csak 2% hogy legendary legyen. Hát, ami nem sok, ellenben kevés. Szóval, hát ja. Eljön a Undermine. Amúgy nincs bajom ezzel a pályával, szeretem, és lehet, hogy Cordelius fogom pikkelni, aki szerintem eléggé jó karakter erre a pályára. Na, de sikerül még esetleg valakinek így csinálni valamit? Nagyon jó. Remélem jó pikkeket. Jókat pikkel a csapattársam. Mert hát szerintem a Cordelius egy elég jó pikk, főleg S ellen. Hát, basszus! Egy gadgetja van a Charlie-nak, se Star Power, se Gearje. Nem értem, hogy miért jön ilyen erre, de oké, hyper-ös meg minden, de egy gadgettel. És ráadásul a pókos mondjuk jó. Csak kit pikkeljen, Noro. Hát belopta a kis köcsög, hát én akartam vele jönni. Hát, ezt nem hiszem el. És kit hozzak? Persze, majd Griffet hozom. Nem hiszem el. Lily esetleg megint. Jó van, hozzuk Lilit, nem tudok mást. Érted, és az ilyenek is. A Morónak is csak egy nincsen rá gerje, nekem pezzeg van. És az ellenfélben a Kenji az oké. Viszont az EMS meg az S azért az szívós lesz Lilivel. Az EMS-et még talán le tudom szedni, de az S-nek meg a Kenjinek több a HP-ja. Egy ultival nem nagyon tudom őket kicsinálni. Főleg nem, ha jól játszik. Hát. Belopta az én kis pikkemet sajnos, szóval most ideges vagyok. De hát, hogyha winelünk, akkor azt mondom, hogy oké. Átmegyünk abba a buszba egy kicsit, megcirógatjuk őket. Sziasztok! Oh, fight. Oké, még élünk. Most már nem. Nem akartam ultizni, megtartjuk az emlőnek. Neki. Személyesen. Ezt nem hiszem el, milyen gyorsan tört neki amúgy vissza. És már meg is van a hyper-öm. Jók vagyunk, viszont hát az a gadget az nem biztos, hogy sokat ért. Igen, pont ennyit, meg is halt. Hát ezek a randomok se a legjobbak.
Nagyon jó, visszajövünk ide, szerintem ide fog jönni. Ezt az emzet le kéne szedni. Ott is van, nagyon jó. És azt is leszedtük, és meg is van nálunk a 10. Nagyon jó, nagyon jó. Na így kell csinálni, így vissza kell menni. Ezt szoktam csinálni egy gadgettel. Szóval átjövök erre. És így kikerülöm őket. Kis köcsögösködve. És elkezdek itt forogni nekik. Egy bohócpin nem árt. Hát ezt erősen mi hoztuk le. Random jövünk, nem sok mindent csináltak, de hát ha vinért bármit. Amúgy szeretem Lilit. Elég OP brawler szerintem. Ez egyelőre jól néz ki. Jó van, örüljé, ezt lekerriztem nektek. Megint bemegyünk oda középre, hogy szerezzünk ultit, akkor nem baj, hogyha meghalunk. De legalább legyen ultink. Az nagyon jó, nagyon szép. Az meg is halt, nagyon jó. Jó, már nálunk 4 gem van, és nagyon jó. Az emzet le is szívta. Töltjük egy kicsit az ultit. Kenjin. Meg a Hypert is, ha már, az se. Ajaj. Az viszont nem valami jó. Jó, oké, él még, nagyon jó. Addig jó. És már meg is van a Hyperünk. Jó, ez meghalt én is, de nem baj. Jó, nagyon jó. Amúgy a Charlie most csinál is valamit. Ez a Hyper, ez sikerült? Hát ez... Nem, az a Hyper az nem ért. Sok minden, de hát... Most itt írtunk egy kicsit, mert olyan kezdemben vagyok. Jó, jó. Jó, hát a Charlie azért az necces, most nálam van 2 gem. Na nekem is vigyáznom kell, mert én meghalok, akkor... Hát akkor most halok meg. Nincs gedítem. Oh. Let's go! Ott is van a második win. Amúgy most így csináljuk rendesen a dolgot, és jók is vagyunk. Igen, ezt lekerriztem nekik 7-3-mal. De amúgy a Charlie is egész jó volt, adunk neki egy kudoszt. Szerintem jó volt, és hoppá, meg is van 3 quest. Köztük egy stardropos. Hát reméljük abba a 2%-ba fog esni. Epic. Hát... Nem tudom, hogy vagytok a pinekkel, szerintem amúgy ilyen fölöslegesek, tehát akár ehelyett kaphatnánk 100 coint, vagy mit tudom, 100 kreditet. Esetleg gemet, mert abból lehet esetleg megvenni őket. Mert lehet, hogy csinálhatnának egy olyan frissítést, hogy gemet is lehet nyitni stardropból. Már gem olyan lassan jön össze, és annyi kell belőle egyszerűen, hogy nem is értem, hogy ez így gyakorlatilag lehetetlen 500 gemet összegyűjteni. Már abból lehet úgy nagyjából érdemes dolgot venni. Én szerintem hozok egy Franket, nem Angelo, Franket. És bannolni fogjuk. Kit bannoljunk? Jackit. Az Frank ellen eléggé OP. De most már nem fog tudni pattogni senki Jackivel. Remélem most nem lopja be senki előlem ezt a picket. Amúgy szeretem Franket, mert azért szerintem OP brawler. A sok HP-jával. Nem azt mondom, hát igen. Tehát, hogy a ulti töltő az ellenfélnek, de hát most valamiért. Na, sikerül még. És viszont adunk neki valami jó ötletet. Mielőtt még, hát... Jó dolga, amúgy az jó, szerintem az jó ötlet. Buzz ellenünk meg egy Coltot, meg egy Rikót pikkeltek. Hát ami tankok ellen... Oké, sokat fognak belénk damolni, viszont mi meg simán szétszedjük 2 csapással őket. A Kenji meg, hát az be lesz darálva. Legyen, így legyen. Amúgy jónak tűnik a dog, True Gold skinnel. Nagy eséllyel fog csinálni valamit. De idegesítő vagy haver. Oké, ez meg is halt. Ajaj.
Ne. Aha. Rikó azért. Hát igen, ez srácok, ez közel volt. Azt hittem, ez könnyebben fog menni, de hát gyorsan meghaltak a teammétek. A jó szokásuk szerint. És ott is van a gól. Hát a Dogas csinálja a dolgát, gyerekek. Jók vagyunk egyelőre. És meg is van a hyperünk, ami nem sok mindent csinál. Hát igen, ez nem volt életem hyperje. És sajnos, igen, ez így baj, ez így baj. Egyedül élek. Ne! És nem tudtam előni a szuperemet. Hát. Így nem lesz jó. És amúgy miért nincs benne skinem? Hát van rá egy tök jó skinem. Jó, nagyon jó. Ezt jósan előjük innen. Sajnos így nem nagyon tudunk érvényesülni ezek ellen. Hát ezt nem hiszem el. Hát, be vagyunk darálva, srácok. Azt hittem, hogy mi fogunk izé. De ezt hova lövöd? Mit csinálsz? Hát, meg. Mi volt az elképzelés? Mit gondoltál? Hogyha belövöd középre, mi lesz? Hát. Ezt nem hiszem el. Bad random, belövik középre a labdát. Mi volt az elképzelés? És ilyenek miatt bukjuk el. Nem értem ezt a matchmakinget. Érted, ez nem. Dog meg is hal mindjárt. Mert miért ne? Jó dolog meghalni, tényleg. Mi is most kapjuk be a gólt. Bazd meg, hogy ultiz, mit csinálsz? De nem hiszem el. De mit csinál? Hát mi volt az elképzelés? Nagyon jó. Kösz a hírt, végre csinálsz valamit. Aj, már ne olvassál már. Végre is szuper. Nagyon jó, egy-egy. Hát ha. Oké, ez Kenji, ezt kapta. Jó, és Hyper mondjuk, ezt nem tudom. Ennyire tellett abból a Hyperből, mert nem sok. Nagyon jó, ezt behúztuk. Egy itt is. Hát ebből még lehet valami, azt mondom, ezt most uraltuk, bár azért necces volt. Ez a Rikó meg ezek volt annyira idegesítő. Genjit amúgy alapból is szétszedjük, tehát a Genjivel nincs komolyabb baj. Nem mész te sehova, kicsi, nem mész te sehova. Nagyon jó. Meg is van aztán. Csak nincs itt a labda. Már bazzunk, meghalt. Hát? Nagyon jó, a Genjiket azt sajnos elcsesztem, de amúgy jók vagyunk, és szétzúztam a falukat, és van is Hyperöm, és ott az ulti. Hyper akart lenni. És ott is van a ring. Amúgy ezt így visszahoztuk, tehát hogy 1-0 volt, és eléggé úgy látszott, hogy veszteni fogjuk. Hát 82 000 dammal, de a Rikó persze 128 000 dammal, a Colt meg 157 000 dammal. Kenji 110 000, nem is tudom, hogy nyertük meg amúgy. És ott a lényeg, és közelítünk amúgy a Mythic 2 felé, amit nem gondoltam volna őszintén. Jó lenne elérni ma, és meg is van egy. Egy Lego Star Drop. Na, bajom, szart kapunk belőle, mint mindig. Hát, igen. Szart kaptunk belőle, mint mindig. De sajnos ez Lego Star Dropok se az igaziak mostanában, mert ha már megvan neked az összes brawler, vagy már a legtöbb megvan, akkor már olyan kis eséllyel nincs brawler, ha csak 1-2 van hátra, hogy már gyakorlatilag nem is érdemes reménykedned.
mert úgyis pint kapsz belőle, vagy sprayt, vagy 1000 blinket, vagy 1000 coint, esetleg 500 kreditet, ami még úgy elmegy. De hogy bowlet kap belőle, az nagyon ritka. Amúgy mit csinál ez a... Várja, valakit bannol... mindegy. Bannoltá helyettem Surge-öt, nagyon jó, és én most megpróbálom megint Cordelius-t hozni. Hát, ha ügyengedés jó, és egy Tara és egy Lily egyelőre, ami elég jó. Ellenfélből bannolták Edgart, ami nem egy nagy baj. Na. Chester, hát... És meg fogjuk szenvedni. Kenji, ez nem nagy baj. Igen, grabba Kenji, nem tudom. Végül is lehet, hogy tud itt csinálni bármit is. Azaz, nehogy Rikót hoz, Lilit hoz. Lili jobb szerintem erre a mapra. Rico most nem annyira jó talán erre a mapra. Lilit hoz, igen, Lilit hoz. Jó, oké. Jók vagyunk, oké, ez jó. És pikkeljük Cordelius-t. Amúgy szerintem ez lehozható. A Bónak a szuperja az elég idegesítő lesz, de most ez van. Na lássuk. Benyomunk pint, mert jól esik, miért ne? Oké, te ott meg is halsz. Mondom, meghalsz. Fogadjál szót, kisfiam. Akkor nem halsz meg, mert én halok meg. Jó, mégis meghalsz. Néztük. Egyelőre, hát... necces fejfej mellett vagyunk amúgy. Jelenleg mi vagyunk. Az ott jó, oda, nagyon jó. Jó, az gyorsan fel is robbantjuk. Az kaptuk sajnos, ezt jó megcsináltam. Nehe! Autóém! Hoppá, az micsoda dodge volt? 62 HP, gyerekek! Jó, most már sikerül vissza. Ne! Istenem, de hülye vagyok. Jó, de Tara. Jó, Tara. Let's go. És Tara még... nagyon jó, Tara. Még egy kill. Amúgy jók vagyunk, és meg is van. Nagyon jó. Bár nem biztos, hogy ez volt a legjobb ötlet. Én ide elbújok, de mondjuk én még valahogy meghalhatok. Srácok, de jók vagytok amúgy! De szeretlek titeket! Hát meghalsz, Tara. Jó, oké, igaz, egyedül hagytuk szegényt. De mindegy, most már van hyper ultim. Kinél van a legtöbb? Chester? Ne! Nem rá akartam. Ajaj. Jó. Jó, oké, egy embernél van a Lilinál, nagyon jó. És most tudjuk talán védeni őt. Ez így netes lesz. Ne. Jó, Lili, nagyon, de szeretlek, Lili, nagyon jó. Jók vagyunk, srácok, jók vagyunk. Ezt lehoztuk. Cordelius-szal voltam most a múlt seasonben, a legmagasabb kupán sikerült elérnem az 1200 kupát vele, Showdown Plus-ba. Jó, OP karakter, főleg, hogy most többet tud damolni. Nem tudtam pont kinyírni. Ne! Jó, ezt elcsesztem. Jó, mert a Tara nagyon jól tudja kontrollálni a közepet az ultiával. Meg így a jelenlétével is. Hát az sajnos... az gyönyörű. Álomszép. Na, ki lesz a nagy szerencsés?
Hát, te jó leszel. Jó, nagyon jó. Ó. Nem hiszem el. Valaki nyomott Hypert, és sajnos az ellenfél volt. Ja, jó. Oké, jók vagyunk. Nem vagyunk jók! Jó. Tara, mit csinálsz? Jaj, Istenem, inkább gyere hátra 6 gemmel, mint hogy meghallja Bó. Útival. Valahogy közel kéne hozzájutni. Ne! Ez elveszett. Ha csak a Lili nem csinál csodát. Istenem. De Tara, hát mi volt az elképzelés? Inkább gyere hátra 6 gemmel. Jó van, mindegy. 1-1. Még simán meg lehet, nem szabad. Igen, szerintem is. Ebbe egyetértünk, Lili. Gyere csak, cuki-pokikám. De megint a rohadt autóém! Az nagy úti volt, Chester. Amúgy hagyjál már békén. Jó van, te is meghaltál. De jók vagyunk, srácok. Itt van valahol. Látlak ám, tudom, hogy itt vagy. Ennek már örülni fogsz, tesó, ennek örülni fogsz. Na jó van, megijedtél mi? Bocs, Lili, azt... De jó van ám. Pont beleugrottam a rohadt lövésébe. Ajaj, 8-1 van, nem jó gyerek, nem jó. Áhá. És persze, hogy... Hoppá. Jó van ám. De hogy? Hogyan a ennyit? Hát full HP-ról 1600... Mi? De hát abban nem is voltam benne. Nem, ezt nem veszhetjük el így. Ne! -71 mínusz. Hát igen, bad randoms. Ezt a mappot amúgy nagyon nem szeretem, főleg nem, hogyha dobálóson áll ellenünk, szóval gyors banolom majd tiket. Hol van tik, hol vagy? Itt vagy. És ki is kéne találni, hogy kivel kéne jönni. Hát... Sok ötletem sajnos nincs. Esetleg... Fang. És lehet, hogy most én is végül a popcornnal fogok jönni, mert kontrollra... Tehát, hogy kontrolláljuk középen arra jó. Hát... Figyeld, Emz az mehet, csak megint nincs neki... rohadt. Nem akartam neki javasolni. Én akarok vele jönni. Akkor javasoljuk gyors Pipert, hogy felülírjuk neki, hogy Fengel jöjjön, én akarok Fengel jönni. Nagyon jó, Fenget gyorsan bepikkeljük, mielőtt ő jön vele. Nem fogom neki hagyni, most végre egy dolgot találtam, egy brawlert találtam, aki jó erre a mapra. Nem fogom neki átengedni, nem. Barry, Gale. A Gale az szívás lesz sajnos, meg a Squeak is. Hát a Barry meg csak azért, mert hillelni fogja őket a utcában. Barryről jut eszembe, amúgy utána jártam a dolgoknak, és egy csomó ilyen titok van elrejtve így a Brawl Stars-ban, akire amúgy így senki nem figyel föl rá. De hogyha komolyabban elolvasod a brawlerek leírását, vagy stb., vagy utána jársz egy picit, akkor egy csomó érdekes dolgot tudsz kideríteni a Brawl Stars-ra, és ha esetleg akarjátok, hogy elolvassam az összeset, és csináljunk róla egy videót, akkor nyugodtan lájkoljátok, és írjátok le kommentbe. Mert akkor fogunk róla csinálni, összegyűjtjük az összeset, és akkor, ja. De jó amúgy egy afkoló Kenji.
Oké, csak egy pillanatra volt be, de... Hát az nagy úti volt, Barry. Nagyon jó, azt amúgy most szép volt, ezt mit csináltuk. És a Barry egyedül nem fogja talán átvenni az uralmat. Remélem nem olyan bad randomok. Az enyém, az. De ne. Ah! Jó van, forogjátok az anyátok, az. Na ennyik vagytok, köcsögök. Na ehhez mit szóltok, ha? 10 lett? Akkor kaptok még ám. Kértek még? Nagy ulti volt, Fik. 2000 damos ulti. Okosabban csináltad volna. De ne! Oh. Kenji, ne! Persze, megint csak én csinálok valamit ebbe a rohadt teambe. Én írom ki mindhármat egy ultival. Ezt nem hiszem el. Aj. Nem tudom, mondjuk még pikkeli valaki Kenjit, ha már látja, hogy az ellenfélben van egy Barry meg egy Gale. Mace-Quick. Kenji a lehető legrosszabb pick. Szórunk neki popcornot, egyetek az. Ez már meg amúgy. Most mérgeskedök, az anyátok, azt gyerünk. Foglaljátok, én szellem őket addig, ha már ti nem. Amúgy ennyik vagytok, srácok, ennyik vagytok. Nem kell ide magyarázkodni, ennyik vagytok. Mindjárt is van a hályköröm. Ezért szeretem fenget, nem kell itt szarakodni, bad randomok, mi? Ennyik vagytok, ennyik vagytok. Megint 2 kill is, basszus, mit csinálsz? Szerencsét nem. Kösz, amúgy Gale oda csúsztál. Amúgy nagyon jó csinálom, srácok, ezt így lekerizem így. Aha, hyper ulti. Na jó, hát amúgy ezt is én csináltam. Te mit csinálsz? Mit csinálsz? Hát menj már oda! Hát ez sajnos nem talált. Ne, de megint a Kenjiért. Mi csinálunk egyáltalán valamit a Spike-kal? Kenji semmit az égvilágon. Jó, srácok, meg is van. Még él a Swick. Na, hírelünk egyet, azt feleshetünk. Jó, oké, ez megvan. Necces, és ezt megint én kerizem amúgy egyedül, meg talán a Spike csinál valamit. Kíváncsi leszek majd az izének, a Kenjinek a statjára, mert... mert hát nem tudom, szerintem nem sok mindent csinál azon kívül, hogy bemegy, előre fut, meghal, aztán újra éled. És most mi no move challenge-et próbál csinálni a gyerek, vagy mi? Annyira idegesítőek ezek a randomak. Megint nulladam, és közben megint hal meg. Én közben meg itt szedem szét őket. Egyedül. Mert hát társak nélkül nem könnyű, máshogy nem lehet társak nélkül. Na jó van, megijedtél mi? Ijedjés meg. Lerakta a Gigitet. Kenji, szép volt. Gratulálok hozzá. Te is amúgy. Spike, te rohadt jó vagy amúgy. Te szeretlek. Azaz. 70-15. 70-15. Nem tudok semmit csinálni. Érted? Bad randomok, tényleg. Nehogy csináljatok valamit.
tesó! Nehogy! Nézd meg! 22 kill! 22 kill! A Kenjinek meg mi? 1-12. Értem, én is meghaltam 11-szer, de amellett csináltam 176.184 damot, és 22 killt. A Spike meg 4 kill, és 14 halál. Ellenfélnek mindegyiknek jobb a statja, mint az én teammateimnek. Mindegy, megpróbálunk még egyet, aztán el is vesztjük, akkor átmegyünk egy másik témára, közben bejött 2 új map. Mondom 2, úgy. Na de mindegy, nem szabad idegeskedni, még lehet belőle valami. Game grab. Hát, megint legyek Keris, és hozzam Lilit vagy az egy fenget. Várja, most bannoltam Lilit. Amúgy azt így hogy csináltam? Ja nem, mi? Amúgy azt így hogy a francba, hogy bannoltam Lilit? Ott van nálam, bannoltam Lilit, de még tudtam volna bannolni Fenget is. Amúgy ez egy ilyen bug. Az komoly, srácok, az komoly. Mindegy, akkor nem lesz Lili. Akkor lesz Feng, a jó öreg Feng. Nem tudok más. Nehogy Gromot hoz, tesó, nehogy Gromot hozd. Hozzá. Érted, megint olyanokat kapok, akik így nézd meg. 5-ös. Minél tök szar karaktereik vannak. Azaz. Gromot game grabba. Hát az Edgar meg a Piper szét fog szedni, tesó. Jó van, mindegy. Hát ha még történik csoda. Karl, Edgar és Piper. Sajnos elég jó matchupjuk van. De hát... Kösz, nagyon finom volt ez a kis égés itt. Nagyon jó, mindjárt meg is van a szuper. Istenem, nem tudom összeszedni a rohadt szuperemet. Damoljak már bele valakivel, ezt nem hiszem el. És bezzeg nem jön a kár. Azaz, gyere rám, tesó, gyere rám. Jó, amúgy jó, Grom egyelőre. Jó, elszóltam magam. Hát, jó van ám. Amúgy nagy vagy, Kró, amúgy nagy vagy, tesó, nagy vagy. Meg is halt a Gromunk. Ja nem kapott fertőzést, akkor jó. A Kró az amúgy nagy jump volt. Hyper az baj. Jó, de az meg... Ne! Hogy nem halt meg? Na jó, egyelőre nem sok mindent csinálok. Az nagy volt, Edgar, az nagy volt. Jó. Amúgy, Kró az anyát, ugorj már el onnan. De jó vagy, tesó, de jó vagy. Ez így nem jó amúgy. Nagyon nem jó. Nagyon nem jó, mondom, hogy nagyon nem jó. Mit vártok tőlem, csodát? Igen, ez csoda. 148 HP-val, ez csoda, tesó. Gyerünk, védjetek. Csináljatok is valamit. Nem. Majd holnap, tesó. Majd jövőre. Jó, egyelőre ez megint jó volt. Most a végén én carryztem, az elején inkább a teammétek. Ha mondjuk azt, ha nevezhető carrynek. Nem akarunk postani. Karl elég idegesítő, meg az Edgar. Bár az Edgar egyelőre nem sok mindent csinál. Ami nem azt mondom. Örülök neki. Nem mondom, hogy csináljam mást.
Nem tudom, amúgy az ultinak mi volt az értelme, de hát azért Piper biztos tudja. Hey, ne lövöldözzél, mert megpuszikálom a sebet. Mondom én. Ne lövöldözzél, mert mérges leszek. Jó, Edgar meghalt. Mondom, ne lövöldözgessél. Annyira imádom a Piper-ök ellen fenget, meg az ilyen ugrós karaktereket. Az baj. Hát ez nem jó. De amúgy te miért mernek küzdni egy Power Cube-bal, amikor az ellenfélnek 5 van? De jó vagy amúgy. Ne lövöldözgessél, mert megint rácsúszok, és megint meg fogsz halni. És akkor... nem tudom, hogy én szóltam. Nem. Hoppá, srácok! De amúgy most miért szeded össze, hogyha... Lehet, hogy hülyeség volt. Ó, Jó, nagyon jó, oké, ő is azt csinálja, mint én, és lehet, hogy nem ez volt a legjobb megoldás. Oké, most én pattoghatok, mert én meghalok, az nem baj. Azaz, GG srácok, GG. Jó hírem van, mert így folytatjuk a ranked videót, mert hogyha most kikaptunk volna, én megint 14-4. Jó van, jöjjön a kudosz, nagyon jó, 2 kudosz. Nagyon jó, amúgy a Piper mire kap kudoszt? Hát én nem sok mindent csinált. Én érdemlem meg a kudoszt. Nagyon jó. Ennyi az idő, 16-26. Hát, még egy picit játszunk. Aztán tartunk egy kis szünetet. Na lássuk. Flooring Phoenix. Ó, ez az, amin kikaptunk. Ajánlja, ezen nyertünk? Nem, ezen kaptunk ki. Ugye? Ja, ezen kaptunk ki. Biztos, hogy bannolni fogjuk Pipert ezek után. Én meg majd jövök valakivel. Nem hiszem, hogy Brockkal. Hát... ja, azért Belt is bannolták. Jó, oké, akkor gyere Brockkal, akkor én meg jövök Angelo-val talán. Jó, lehet. Szerintem Angelo, aki még itt a valóságra, és George Gadget-tel is el tud. Hát, Grom az... Lily, jó, oké, egész jó, bár mert ennek sincsen gerje. De mindegy, nem baj. Na. Na. Amúgy az előzőkben, pár nappal ezelőtt felraktam egy videót, hogy hogyan nyerhetitek meg boss fightban, simán. Tehát hogyan vihetitek ki Insane 16-ig. Szerintem azt érdemes megnézni amúgy, mert abba egy titkot is elárulok. Tehát abba a legjobb rólert mutatom be, aki Insane 16-ig simán jó. Szóval szerintem nézzetek rá. Mikor raktam ki, tegnap raktam ki, rosszul mondtam, tegnap raktam ki. Szerintem nézzetek rá. Nem cserélünk Brockra. Na, nem néztem, milyen karakterek vannak az ellenfélbe. Fang, van egy Fang, a szívás, meg egy Daryl. Szóval nálunk van egy Lily, aki reméljük nem megy át gyorsabb busba és meghal. Azt a rohadt. Még jó, hogy a harmadik nem kapott el minket, mert akkor, hát, nekem kampec. Nagyon jó, és meg is halt a Grom. Jó, akkor jövök ide segítkezni. Oh, 400 HP. Jó, nagyon jó. Nem, ilyet nem játszunk, tesó, ne.
Nyírd már ki, tesó, nyírd már ki. Ezt nem hiszem el. 475 HP. De ez meg lesz már. Lehozzák. Aha. Nehogy úgy tisztesó, nehogy. Azt hiszem van egy Ronaldo fan a teamemben. Nehogy már megnyerje! Nehogy már megnyerje! Mit csinálsz? Mit csinálsz? Hát, mit csinálsz? Tesó, te nagyon hülye vagy! Hát ez nagyon hülye! Hát ez bement a felhőbe meghalni! Hát ezt nem hiszem el! Hogy lehet valaki ennyire béna? Semmi köze a játékhoz. Hát... nem tudok semmit damolni. Fengot dodge-ol. Mi is, nem. Az anyád már, amúgy menj már innen. Jó. Hát megint a Daryl 2v3, viszont most mindkettőnek van hyperjel, mondjuk szerintem lehet a Darylnek is. De esetleg csinálnának valamit, nem értem a Lily amúgy most így mire vártad, tapsra vagy mi? Ilyen lassan lövöldöz. Aha, hát igen, a szívás. És miért nem a jump... Jó, oké. Lily, a Lily off-goal! Beszorok! Jó, nem, oké, jó, oké. Oké, most megint megállt bennem ez ütő egy pillanatra. De jó, amúgy szerintem off-goal a Lilink, vagy nem figyel oda a játékra. Ami minden csak nem jó. Jó. Hyperhöz is közel vagyunk már. Aj. Nagyon jó helyre mentél, Lili. 3v1. De jók vagytok amúgy, tesó, de jók vagytok. Nem tudok semmit csinálni, egy út is fengellem. Jó, van, még nincs semmi veszve. Ha csak nem ezek a bad randomokkal. Sajnos a Daryl viszonylag jó az ellenfélbe. De én is mérges vagyok, tesó. Nem sikerült előni. Az de jó vagy amúgy, Brock, de szeretlek. Nem fog útizni. Valamelyik biztos. Úgyhogy érek még? Semmit, 3v1-ben, mert megint meghalnak. A rohadt, ez meg off-goal, vagy nem tudom, valahogy szaranetje, vagy nem tudom. Semmit nem csinál, semmit. A Brock meg mit csinál? Na jó, no comment, tehát, hogy ehhez így nem nagyon tudok érdemben hozzászólni, amit ez csinál, és emiatt bukjuk el. Menj már innen. Hát, az a vicces, hogy most így pusoltunk talán 200-at. Ennyi idő alatt. Mert semmit nem csinálnak. Hát, kit használni ide múltkor? Ja, fenget hoztam. Hát, de ez nem volt. Jó, oké, jó volt. Hozzam megint őt. Jó, hozzam megint őt. Feng, ez mindenhova jó. Jó, azért nem, de... Nem bannoltam senkit. És most bebannoltam, és miattam Bult. Vagy Tarát, nem tudom. Vagy lett Mézit, mit tudom én. Jó, mert ketten is bannolták Tarát, szóval biztos nem fogja senki Tarát hozni. Jó, a Gél amúgy ez egy jó pick, ez jó.
Én akkor majd elől intézkedek, meg kerízem a csapattársaimat. Sandyvel jöjjek, tesó, ilyen nyitott pályára? Hát nem tudom. De nem fogok Sandyvel jönni, tesó, nem jó így a Sandy szerintem. Fengajó. Nem fogok Sandyvel jönni amúgy, állj már le. Ó, basszus, van egy Lili. Nem bannol se senki, Lili. Én bannolhattam volna, ha nem felejtek el. Mondani valakit. Na. Hát a szerencsénk lesz a randomjainkra. A Purpick az amúgy még úgy elmegy, viszont van nálunk egy Edgar, egy Tick, ha jól láttam, meg egy Lili. Szóval, hogyha ezt megnyerjük, akkor van csoda, és az ide fog jönni valahol Lili. Oda ment, az komoly. Az. Jó van, Perl. Amúgy a Perl, amúgy az így jó. Nagyon jó vagy, Perl. Adunk neki egy bócot. Perl! Kifogtam egy jó randomot. Most én vagyok a bad random. És egyelőre 2 lövésnyitdan voltam, de azt is itt távolról. De nem, a Lilit kapott már tőlem. Tessék, megszórlak popcornnal. Örülsz neki? Finom. Nagyon ki volt. Jó, mert hogy az a Star Power-ben ment, hogy újra tölt az ultim. Szóval így low HP sokra is rá tudok ultizni. Így. Nagyon jó. Várj, jó, nálam is van 4, ez komoly. Amúgy most menjetek már. De szeretlek titeket. Ajaj. De szeretlek titeket. Hátra menni luxus amúgy. Jó. Hát, ha meghal a Lili. Jó. Jó, nagyon jó, a Tick feje pont hátra lőtt annyira, hogy nem tudott a Lili eltalálni. Ez olyan, mint a direkt lett volna, de ez gyönyörű volt. Jó, már Pearlnél megint 60, és még él. Jók lehetünk. Ajaj. Ez baj viszont. Jó, és Gale kinyírta az Edgart, amúgy az ügyes, és 16 gemmel amúgy most így. Ne, jó. Ez így gáz. Nem rád akartam menni, bocs, tesó, bocs, ne haragudj, nem rád akartam menni. Ahogy jó, most megint én, azt a végét most már megint én keriztem. Így random összeszedjük, mintha sokkal erőrébb lennénk vele. Ne hajj meg, tesó. Ez a hyper amúgy nem volt nagy. GG. Ez jó volt. És kaptunk is egy like-ot. Ellenféltől. Jók vagyunk. Azt hittem, hogy amúgy sokkal nehezebb lesz, de az elejét megint uralt az ellenféle. Már hogy mindig. Már nincs olyan, hogy véletlenül mi lennénk a jobbak. Mert mindig az van amúgy, hogy így az ellenfél randomjait így elfogadnám. Jó, mondjuk most pont a Pearl amúgy az jól csinálja. Takarodj már innen. Egyelőre ilyenkor csak várakozunk az akcióra, és így lövöldözgetjük az ellenfele. Fengen legalábbis. Ez szép volt. Anyád. Nem sikerült. Nincs gadgetje a francba. Most viszont van már ultim. GG, 68 HP-m ismét.
Az begyűjti. Hello. Az gyönyörű Pearl. És ezt be is gyűjtjük az ő 3-át. 3 power cube-ját. Az viszont így baj, ez sajnos nagyon jó. Ez nem jó, mert... Aha! Sajnos... Ajajajaj. Jó, de még a Gale él, és nem tud elmenni talán a Edgar. Amúgy hogy telt le ilyen gyorsan az idő? Ilyen gyorsan... Mindegy, egy. Amúgy eddig most egy alkalommal volt olyan, hogy 2-0-ra megnyertük. Még mindig 1-1-ből hoztuk vissza, amúgy. Milyen jók vagyunk, mert az úgy túl könnyű lenne, hogyha egyből megnyernék mindkettőt. Az úgy nem lenne hozzánk méltó. Már innen. Megszól a popcornnal, tessék. Finom, fincsi. Házi készítési popcorn. Jó, a Lili elmegy valahova. Rá akartam ultizni, nem mellé. Csicska. Ne, pont kinyit. Jó, most megint jók vagyunk. 6-2. Koncentráljunk. 8-0. Nem. Miénk. Jó. Kész popcornt? Megint házi, ugyanaz. Menj már innen. A Tik azért ott megszórta őket. Amúgy a Pearl amúgy az így jó volt. Tehát ezt így a Pearl, amúgy ez jó team volt. Hallod, 16 kill megint. Nagyon jó vagyok, tesó. A Tik meg 14-szer halt meg. Nagyon jók vagyunk. Jó lenne elérni ma a Mythic 2-t. Nagyon lassan kapjuk a pontokat. Bróból most nem követtem azt a hibát, hogy Frank-el jövök. Illetve hát... Nem tudom eldönteni. Most viszont bannolom Frank-et. És lehet, hogy megpróbálkozok egy izéval. Mi a neve? Cordeliusszal. Vagy egy jó öreg Frank. Legyen a Frank. Nem tudom eldönteni. Viszont biztos, hogy a sokkolos gadget, hogyha valaki hozzá rá kapura, akkor ki tudja ütni a kezéből. Ki tudja ütni tőle a labdát. Jó, jövök vele. Draco? Viszont talán nincs hyperje, reméljük nincs hyperje. Tara az jó pick, az jó jöhet. Mr. P. Az még sajnos lehet szívós. A Rico az talán jó, nem? Ja. Rico az még, azt talán ki tudom nyírni, meg a Mr. P-t is. A Dracóval az én is meg fogok szenvedni, de arra ott van a Lu meg a Surge. Surge pick Brawl-ba. Hát... Figyelj, most végül is... Nagyon jó, Rico meg is halt. Csak itt tovább. Nagyon jó. Mit csinálsz, Surge? Jó, oké, még él a Surge.
Eddig. Kinyírták egymást a Rikóval. Én nem lőttem. Nem tudtam lőni. Hát nem tudom, hogy miért nem nyomod be egy gadgetet. Miért ultival lövöd? Te nagyon hülye vagy! Te nagyon hülye vagy! Te nagyon hülye vagy! Mi volt az elképzelés? Nem tudtam még egyet ultizni, de legalább killt killert. Nagyon jó, nagyon jó. Álomszerű. Ezt megint uraljuk amúgy ezt a meccset. Annyira idegesítőek amúgy ezek a Mr. P ultik. Az aztán Hyper volt, tesó, az aztán Hyper volt. Meg mit csinálsz? Milyen ulti volt az? Mindegy, nem baj, nem baj, nem baj. Nem idegeskedünk, mert árt a szépségnek. Vagy micsoda. Aha, az komoly volt, srácok. Nem tudtam bevezetni. Na, sajnos elcsesztem az ultimat. És eléggé hozzák, és... igen, hát ennyi ideig élt. És ránk fog Hyper ultizni. Jó, és nincs náluk a labda. Ezt kinyírhatnád a kedvemért. Ha az bement volna, én itt most rombolni kezdtem volna. Akkor a szobámban nem sok minden maradt, hogyha az bemegy. Nagyon jó. És ott is van! Ott is van a bin! Jó, azt még meghalunk egyszer. A statsba belefér. 1-0. És akkor most jön az fixem, figyelj, biztos. Most kikapunk még egyszer. És akkor 1-1 lesz, és megint izgulhatunk, hogy megnyerjük-e, vagy megint kikapunk. Mert egyelőre ezt eléggé uraltuk, ezt a meccset. Kapunkig egyszer jutottak el. Azt is csak a Surge hibájából, mert eléggé szar. Nagyon jó. Amúgy most a teammétek is jók, csak a Surge nem. Tehát magyarul a Lua, jó? Halljál már meg! Idegesítő vagy. Surge, mi az elképzelés? HSJJ. Egy zászló. Nem sikerült az ultiát. Ajaj. Nem volt gadgetem. Mondom én, hogy ki fogunk kapni. Hoppá! Ott is van! Ez nagyon lákkos volt amúgy most, srácok. Ne, és amúgy mit írtottunk ott elő? Jó, azt kinyírjátok. Tesó, nem, lőjétek be. Ha nem lövitek be, én mérges leszek. Aj. Mindegy, legalább a Draco meghalt. Nem sikerült a trickshot. Mindegy, 1-1. Az én szép gólom ma. Az baj, mert Hyper-ös ulti. Jó is, az ott lefagyott. Nem. Ajaj, laggolok egy kicsit, laggol a játék. Ajaj, ne, mondom én, hogy kikapunk. Mondom, ennek így kell lennie, 1-1. Ha nem így van, akkor az nem méltó rankethez és hozzám. Ez az én szerencsém, hogy mindig 1-1.
Ó, nem már. Még kinyílni se tudtam. Jó, a Mr. P egyet korcsolyázik. Az nagy volt Surge. Nem hiszem el. Nem, de nem. Ne. És miért? Nem, most miért fordult el? Menj már, ennyi. Bocsánat a csúnyáért. Amúgy így lazán kinyírta majdnem a Mr. Beauty a izénkat, Surge-ünket. Mert ő ilyen... Hú, a Mr. P milyen idegesítő. Jól van ám Hyperrel. Nem hiszem el. Igen, sajnos most én sem voltam jó. Azért kaptam egy kudost, de lehet, hogy ez csak izé... jelképes. Hát, srácok, nem tudom mi legyen. Menjünk még egyet, ha ezt is elveszítjük, akkor ennyi volt már, aztán majd folytatjuk legközelebb. Nem tudom, kivel kéne jönni, annyira szeretem ezt a pályát. Viszont biztos, hogy bannolom Chuckot, mert az a legidegesítőbb brawler helyzetben. Na lássuk. Gondolkozom esetleg Lilin, mint ilyen védekező, de... hát jó, oké, le is izélték. Belt, pedig ő volt a másik. Nincs ötletem. Mondom, vagy Lili. Ők lehetnek. Piperre most nem fogok menni. Hát... menjen egy Lili. Bátrak leszünk. Esetleg, ha Gadgettel előre tudok nyomulni a helysztjükhöz, akkor még ott történhet csoda. Viszont de Mortis helyzetbe. Nem tudom eldönteni egy jó pikke. Az Eve sajnos az jó pikk, főleg ilyen vizes mapra. De hát őt is meg lehet fogni. Mondjuk nem Lilivel, hanem mondjuk Bellel vagy izéval. Pennyvel. Na, én inkább előre fogok nyomakodni. Oké, nagyon jó. Ő el is ment. Nagyon jó, hát 4%-ot leszedtem. Ez nem volt valami nagy, és akkor ő most még többet lefog. Menj már innen. Jó, úgy nagyon idegesítem meg ezek a kis szutypok, aminek 3000 AP-ja van. De hogy talál el folyton? Hát így dodgyolok, mint állat. Amúgy így Bell, nem foglalkoztat téged, hogy így közbeszedik ám a helysztjünket? Persze, hogy ide dobja, és persze, hogy oda dobja, és persze, hogy kettőt dob ide. Jó, ha megint nagyon szarul állunk. Nyírd már ki, tesó, nyírd már ki! A kedvemért! Persze, nyom be egy gadgetet, tesó, nyom be egy gadgetet. Legjobb megoldás a világon. Akkor innen, el az anyád. 40 HP-ja van! Mit csinálnak a teammétek? Mit? Semmit. Nem tudok előre menni, mert nem írtják előttem az ellenfelet. Én előre mennék a helyszínre, szedném, de az ívet kéne leszedni, meg a Darylt. Mortis csak ugrál, mint valami gyerek.
me show you how it's done. Ne! Hogy nem találtam el amúgy? Végre az első alkalom úgy, hogy nem talál el rögtön. Hogy talál el folyton? Hogy? Szerintem ez nem tudom, ez olyan, mint a cheatelne. Folyamatosan eltalál. Még ha bushba dodge-olok, akkor is. Ne. Jó, oké, ezt nem látta senki. Szedjed már le! Now come on, let me show you how it's done. Megint eltalál, pedig nem is arra lőtt. Tudja, hogy cheatel. Mostanában nagyon elterjedtek, amúgy most viccen kívül, mostanában tényleg nagyon elterjedtek a hackerek. Izéba. BS-be. Végre! Tesó, amúgy nem zavart téged, hogy közben szedik a helyztünket? Hát ott szedi a Daryl a helyztünket. Így kell, látod, megmutassam még egyszer? Így kell. Azaz, Penny, álljál egy helybe és okkoljál. Tényleg? Szeretlek. Elegem van, tesó. Nézd meg! Folyamatosan, most is! Hogy? Jó, szerintem ennyi volt már az a videó. Hát nem tudom. Csak nem tudom. Most még gyors ránézek. Az izére. Az ívre. Hol van? Itt van. 80k kupa. Mikor csinálta az akkot? 19-ben. Hát amúgy most így hirtelen nem tűnik sajnos hackernek. Van neki fémje is. Hát, most nézzük meg a teammate-eket. 23 000. És 31 000. Mindkettő alacsonyabb nálam. Közben az ellenfélbe ott van a 80k-s. Jó, ő is 20k-s. És 14-es, de akkor is ott van a 80k-s az ellenfélbe. Mi ez a matchmaking? Nézzük meg itt is vesztettünk. Nézzük meg az ellenfelet, 13. Amúgy miért ilyen szarokat dob ellenünk, és még mindig? Jó, azért Berkenye 60k volt, ha jól láttam. Igen, 60k. Ő meg 50k. Amúgy így hogy? Tehát, hogy nézzétek, neki is ugyanez a profilikonja. Mert neki is. Mindegy. Lehet, hogy ők egyik játszottak, vagy ilyen barátok, vagy nem tudom. Mindegy, a következő videóra azt gondoltam, hogy lehet, hogy pusolni fogjuk ezek kupa fölött a brawlereket. Mondjuk Cordelius-t, akinek mondom, Season High 1205 kupa. 1079, az komoly, nem tudom mit írott. Szóval ja, 1205 kupára sikerült felpussolnom. Szóval lehet, hogy ő lesz a következő pussolós. De aztán írjátok meg kommentben nyugodtan, hogyha van valami más ötleteket. Szívesen elfogadom, és arról is csinálunk. Aztán persze nem csak én fogok beszélni, hanem a barátom is majd előbb-utóbb fog egy ilyen videót csinálni, amiben ő is bemutatkozik. Ja, és majd elfelejtettem. Azt ígértem nektek, hogy így a végére mondok nektek egy titkot, illetve egy ilyen szekretet, ami azért fontos dolog. Szóval, hogyha rankedeztek, már pedig szerintem rankedeztek, akkor biztosan tapasztaltátok már, hogy amikor megkaptok egy ranked droppot, akkor két fix dolog jön belőle. 100 blink, vagy 250 brawl XP. Pro Pass XP. És hát ez mostanában ilyen bug, illetve nem tudjuk micsoda. Hogy mondjam nektek?
Korábban az volt, még a frissítés előtt úgy volt, hogy ugyanúgy volt 50%-od nyitni 100 blinget, vagy 250 XP-t, és volt még 1%-od 1000 blingre, illetve 10%-od egy skinre, és még a maradék 20% körül az másra volt, de az nem is lényeges, viszont mostanában fixen 100%-ban blinget nyitsz, vagy 250 XP-t, amire két teória van. Az egyik lehetséges teória az, hogy bejött egy új frissítés azóta, viszont ez nem igazán lehetséges, hiszen a legutolsó frissítés, mindjárt meg is keresem mikor volt, itt van, pontosan, júniusban volt, vagyis ez azt jelenti, hogy ez a bug mostanában olyan 2-3 hete jelent meg, és nem június óta. Szóval az első teória, hogy ez egy új frissítés, ez biztosan elvetve. A másik lehetséges teóriám az, hogy ez egy bug, hogy sajnos kiestek a skin lehetőségek, meg az 1000 blinges lehetőség, és most már csak fixen ezeket tudod nyitni. Akkor viszont felmerül az a kérdés, hogy a Supercell 2 hét alatt hogy nem vette észre ezt a bugot. Hát a napokban megjelent egy frissítés, mármint úgy frissítés, hogy social médián. A Supercell kiírta, hogy igen, tud erről a bugról, viszont csak a következő maintenance breaknél fogják kijavítani. Ami ugye kérdéses, hogy mikor lesz. Az lehet 1 hónap múlva, lehet holnap, lehet 3 hónap múlva, nem tudni. Szóval mit tudtok csinálni ez ellen? Az egyik legfontosabb dolog, hogy ne gyűjtsétek be a ranked droppokat a maintenance breakig, mert ha csak nem akartok 100 blinket fixen, hanem meg kell tartanotok őket, és akkor még akár reménykedhetünk is, hogy a Supercell kijavítja ezt a hibáját, és mondjuk adni fog mindenkinek, nem tudom, 2-3 skint, vagy 1000 blinget, vagy ilyesmiket, értitek? Tehát, hogy lehet, hogy ők ki fogják ezt javítani, és csak várnunk kell türelemmel, viszont addig is tudom, hogy fura, de nem szabad őket begyűjteni a ti miattatok. Szóval ez lett volna a mai közlendőm, és remélem élveztétek ezt a videót, ha bár kisebb, nem nagy sikerrel tudtunk pusolni, mert még mindig Mythic 1 vagyok, viszont előre léptünk egy picikét, egy nagyon picikét, és hogyha szeretnétek még hasonló tartalmakat, akkor iratkozzatok fel a BS Kaposvár YouTube csatornára, és nyomjatok egy lájkot, és kommenteljetek, hogy miről készítsünk videót. Ennyi lett volna mára. Sziasztok!